Itt vagyunk megint ketten. Eljöttök egy kicsit túrázni, csak hogy lássátok, nem tudom mennyi látszik belőle, ez még semmi bazd meg. Itt vagyunk már nem tudjuk mióta, minden dzsuván gecin keresztül kezd hideg lenni, megint kezd beborulni az ég, és ez van előttünk. Most hogy hogy a faszból fogunk kikeverni, fingom sincsen. Na de ezt megpróbáljuk. Ja. Nem tudod Facebookra feltenni, mi? Nincs rajta hang. Pedig akkor jöhetnének a videóválaszok. Milyen videóválaszok? Hát válaszok, hogy jöttünk ki. Hát most amúgy sem tudnám feltenni. Meg honnan tudnák, hogy tűzoltunk ki innen? Mi se tudjuk hol vagyunk, nem hogy még ők tudják. De a jó az még minden kézben van. Mindenképpen kurva szomjasak vagyunk. Na, itt van, mi emelkedőkről fölmenni kell. Körbe, az meg ezt mondtam, hogy kör. Állat. Mi is bazd, azért vagyok itt. Gyere ide! Tiszta szőr itt minden. Mint ha valakit megnyúztak volna. Na menjünk innen a gecibe, mert kezdek már parázni is. Persze. Ez az már nem sok van hátra amúgy. De az képest, amin eddig átmentünk, basztátok meg. Ne szopass rá engem, itt ne szájba baszlak. És itt tartom ezt a geci kamerát is. Mondd azt, hogy Silent Hill-be voltunk. Silent Hill-be voltunk. De basz ma. Jaj, ma olyan pofára estem. Jó, geci. Nem tűnik olyan soknak, de mégis olyan soknak tűnik. Hallod? Deszkás cipőbe, bazd meg, deszkás cipőbe. Mi van? Üljünk. Leüljünk. Azt mondod. Nagyon kevés van, már menjünk. Ez az, ezt akartam mondani. Na meg volt az évi kirándulásod, Jaj, haver. kirándulásodagom is. Még csak most kezdődik. Ez az, geci, mindjárt kint vagyunk. Majd bazd meg, hát nem is, ennyit nem bírok kiesés nélkül. Milyen? Elfáradtam. Menjél, nem lehet. Itt csámpázva kell menni, mert akkor megáll a hóba. Helyből leszophat. Miért van még itt hó? Nem tudom, de geci, nézd fel, mindjárt kint vagyunk. És kimegyünk, és még több erdőben az. Milyen para lenne? Ja. Még egy domb lenne. Várna Jensen egy izével. Spanglival. Az lenne a legjobb. Revelence. Yes, guys. You fast. Jaj, bazd meg. Here is your gift. Ovoc. Okay. Igen szó. Bocsánat, anyatermészet. De most egyelőre bekapod a faszomat. Hát ügyjögjél már, te se lennél gyorsan. Onnan, nézzétek! Onnan lentről indultunk el abból a pontból. Mármint, hogy erre a dombra rá. Azért, mert mentünk egy csomót a dzsuvába. Majdnem estem, de mégse. Ez az! Ott a kijárat! Fantasztikus! Hopp le! És most visszacsúszni geci az aljára. Na itt! Mi utolsó hajrá! Mi a fasz? Mi van az? Mi nincs? Nem ide hozzá már. Segítsünk. Jaj! Fú, de szépen reszkések ezzel.
Na, akkor. Hát egy macska. Ezt most hova fazna menjünk? Arra semmi, arra se semmi. Úgy szopjon ez az erdő. Na jó van, ha még van valami, akkor kamerázok. Eddig cső.